Szevasztok, üdvözöllek újra benneteket itt a csatornán. Mint a címből már gondolom kiderült, mai részben be fogom nektek mutatni azt a két motoros biztonsági felszerelést, amit vásároltam az idén, és egy kicsit úgy érzem, hogy biztonságosabbá teszem ezáltal a motorozásomat. Ez nem más, mint egy légzsák és egy motoros bőrkesztyű, amit itt láttok előttem. A légzsákból is az Ivesz nevű terméket és a Phantom Air nevű bőrkesztyűt, amit mindjárt ki fogok térni mind a kettőre, hogy mit tudnak, és elmesélem, hogy jutottam idáig, hogy ezt a két terméket válasszam. Lássuk akkor. Erre a termékre egyébként úgy esett a választásom, hogy évek óta nézegetem a motoros légzsákokat, és kicsit elérhetetlen volt szerintem az ára. Most ez a termék egyébként odafutott, hogy megfizethető, és azt a biztonságot, amit nyújt, én azt gondolom, hogy megéri. A motoros légzsáknak a használatához egyébként a föltétel annyi, ezt a kabátod alá tudod fölvenni, annak a ruhának, amit használsz, bőr, kordra, bármi, annyit tudni kell tágulni, hogyha ez a motoros légzsák kinyílik, akkor ne a bordádat törje össze, hanem kifele tudjon tágulni. Egyértelműen a ruhának egy picit nagyobbnak kell lenni. És akkor mutatom a terméket. Szerintem egy nagyon minőségi csomagolásban van a cucc, teljesen jó kartondoboz, itt eleve látod a méretet rajta, hogy mekkora. Egyébként ezt a terméket én a neten elkezdtem böngészni, YouTube-ot néztem folyamatosan, és rátaláltam erre a Hell légzsákra. Utána elkezdtem kutatni, hogy hol találok ebből Magyarországon forgalmazót esetleg, és rátaláltam a Facebookon arra a személyre, aki ennek a magyarországi importőre és forgalmazója, és el fogom mondani a nevét is. Ha kinyitjátok a dobozt, természetesen én ezt már kibontottam, és még egyszer mondom, én ezt már használtam is a múlt heti brassói túrán. Természetesen van hozzá egy adag leírás, ezt majd mindjárt mondom micsoda. A doboz tartalmaz még egy ilyen töltőkábel, hozzá a InMotionnek az inboxa, ami tulajdonképp vezérli a légzsákot. Szépen a válfáról leveszed, ez egy természetesen Hell-ös válfa. A légzsákon itt fölül van egy kis patent, egy cipzár. A légzsák maga egyébként egy ilyen finom hálós szerkezetből épül föl, oldalán, elején, amin belül egy zseb is található, hátulján pedig egy ilyen 3D szellőzés biztosító hálós szerkezet van. Így, hogy ez rajta van a légzsákon, így a kapátodból mindenféleképp ki kell venni az eredeti hátprotektort, nem szabad, sőt tilos, hogy benne legyen még egy hátprotektor a motoros légzsák használatakor. A légzsák árában egyébként az elektronika egység, ez az inbox, ez benne van, ez együtt egy egységet képeznek, és úgy bírod megvásárolni. Ennek a behelyezése viszont nem egy nagy történet, fogod, belerakod, és bepattintod, innentől fogva a légzsák készen áll a használatra. A légzsáknak a beüzemelése a következőképpen történik. Fogod, az InMotionnek az oldalán beregisztrálsz, letöltesz egy applikációt, és a kettőnek a kombójával, én nekem igazából az applikációban nem sikerült regisztrálnom, csak a webes felületen, beregisztrálod magát a légzsákot, az egységet, és onnantól fogva lesz aktív. Utána a beüzemelés után, mikor bekapcsoltad a légzsákot, az applikációba ez természetesen mind az akkumulátor és a légzsákot is beregisztrálod, és erre van így a garancia. Onnantól fogva látod, mikor elindítod minden motorozás előtt a légzsákot, akkor zöldre vált a kis LED, és az applikációba kipipálja, hogy aktív és teljesen üzemkész a légzsák. Ahhoz, hogy a légzsákot üzemeljön, az viszont azért a mai világban tudjátok nagyon jó, semmi nincs ingyen. Különböző csomagok vannak, amivel a légzsák és az InMotion üzemelteti számodra ezt az egységet. Tudsz venni éves használati díjat, meg tudod venni állandóra egy nagyobb összegért, vagy tudod havonta tulajdonképp bérelni ezt az egységet. Én ezt a variációt választottam, ez nem más, mint 12 euró per hónap. Viszont ebbe az a nagyon jó, hogy az adott hónapba ki és be tudod kapcsolgatni havonta a légzsáknak az elektromos rendszerét. Ami azt jelenti, hogyha mondjuk ősszel lerakod a motort, kibírod kapcsolni az applikációba, hogy ne fizessél arra az adott téli hónapokra, tavasszal jön a szezon, fogod applikációba bekapcsolod, és már működik is a rendszer. A légzsák használata egyébként kényelmes, viszont egy pici súlya van azért a hátán lévő egységnek, amiről az elején beszéltem, egy picit ilyen stretches anyaga van, úgyhogy egy kicsit akinek nagyobb a hasa, az is belefér. Teljes mértékben föl kell húzni a zipzárt, és itt van egy tépőzáras patent, amit be kell kapcsolni. Tulajdonképp így néz ki. Ez ilyen, srácok.
Amit még külön érdemes hozzá vásárolni, és amit még tudni kell a légzsákról, ez egy patron. Ez a patron, ez itt található, szét kell cipzározni a légzsákot, és ezt a patront lehet cserélni, akár te is tudod cserélni, hogyha mondjuk véletlenül elborulsz vagy elcsúszol a motorral. Ez utána az úton nem hagy ott, mert cserélhető a patron benne, és folyamatosan használatot biztosít a légzsáknak. Én a patront egyébként azért vásároltam hozzá, mert a légzsáknak a gyártója azt szavatolja, hogyha véletlen kétszer kinyílik a légzsákot, te maga tudod cserélni a patront, és a harmadik eldurranásnál kell utána a gyártónak visszaküldeni fölülvizsgálatra a légzsákot. A másik termék pedig a Heldnek a Phantom Air nevű kesztyűje. Számomra miért is lett ez ilyen különleges ez a kesztyű? Ez nem más, mint egy nagy kopásállóságú kengurubőr. Ez a kengurúság igazából nem látszik rajta, de én elhiszem a forgalmazónak, úgyhogy ez kengurúból van. A következő dolog a bélése, ami speciális, egy ilyen Outlast bélésnek hívják, egy extra puhaságot biztosít a kézfejen és itt a csukló fölötti részen. A varrása az egy úgynevezett kétlépcsős varrás, és ez azt eredményezi, hogy az ujjak végénél, a belső részén egyáltalán nem lehet érezni, hogy ez varva van. Nekem általában az előző kesztyűimnél ez problémát okozott, ennél egyáltalán nem érzed az ujjad végénél, ujjbegyeknél, hogy ez varrott ez a kesztyű. A kesztyű érdekessége egyébként, amiért én ezt választottam, ez egy nyári kesztyűről beszélünk, Phantom Air a levegőre utal, ami azt jelenti, hogy teljesen perforált a kesztyű, a tenyér része, a csukló része, a felső része, ami azt jelenti, hogy légáteresztő a kesztyű, és innentől fogva bármilyen motoron ülsz, egy picit kirakod, hogyha a kézvédő van a motoron, természetesen annyira a szél nem ér, de nagyon jól szellőzik a kesztyű, ezt tudom bizonyítani, mert a múlt héten, hogy motoroztunk benne, ez bizonyított tény, hogy a kesztyű a levegőt teljes mértékben átengedi. A kesztyűbe egyébként a kenguru bőrségen kívül más olyan funkció is be van még építve, ami a biztonságot elősegíti. Itt, amit látjátok is, karbonból ilyen betét van berakva, ez ismétlődik itt az ujjak végénél, titániumból van itt rajta egy ilyen bütyökvédő. Jelentsen is bármit, aramid szálakkal meg van erősítve ennél a két ujjnál. Itt találsz megint szintén egy ilyen puha valami speckó anyagból, hogy ne égjen meg a kesztyű. Úgyhogy elég biztonságosnak mondható ez a cucc. Kesztyűnek egyébként még egy nagyon fontos oldala. Én azt az információt kaptam a forgalmazótól, hogyha ezt fölveszed és esőbe mögázol benne, ez ugyanilyen puha marad, és nem fogja feketére befogni a kezedet. Na ez a múlt héten egyébként ez kiderült, ez a tény, ez igaz. Mint amit meséltem is a romániai szállásnál, ez úgy szétázott ez a kesztyű, hogy egymerő víz volt. Innentől fogva én fogtam, fölraktam a radiátorra, és másnap ugyanilyen puha volt. Viszont én nekem a forgalmazó adott még hozzá, mert ez a kesztyű azt mondta, hogy mosható, szó szerint higgyétek el, fölveszed a kezedre, és akkor fogod, mikor tele van bogárral minden, és akkor a másik kesztyűvel, vagy akár egy ilyen puha kefével lebírod mosni a kesztyűt, semmi történetes, semmi baja nem lesz neki attól, hogy kimosta a kesztyűdet. Mosásnál egyébként adott hozzá, van speciális egy ilyen mosószere neki, ami oldja esetleg egy picit a bogarakat, ez hozzávaló Held szintén, és utána, amikor megszáradt a kesztyű, van egy ilyen vax, egy ilyen mélyviaszos kis gyantás történet, ebben szépen fogod a kesztyűt, leápolod, és utána olyan puha, mint a vaj. A kesztyű egyébként fölvéve marha puha, nagyon komfortos, egyébként ha kirakod a tenyeredet, eszméletlen, hogy mennyire átfúj rajta a szél. A másik nagy előnye egyébként a motoron, ami eddig küzdöttem minden kesztyűbe, azért az érzékelésed nem olyan a gombokhoz, nagy buta kesztyűbe, ennél viszont ezt nem tapasztalom, nagyon finoman a legkisebb apró részleteket érzed a kesztyűvel, ez is pozitív oldala. Ami még nagyon jó a kesztyűbe, nagyon jó a szabása. Ez is általában jellemző volt eddig a kesztyűimre, hogy kis ujja az hosszabb volt, mit tudom én, ez rövidebb volt, és akkor nem volt olyan túl komfortos fölvéve a kesztyű. Na ez a kesztyű, ezt nem tudom, valószínű, hogy aki a szabásmintát csinálja, az tudja, hogy néz ki egy kesztyű, teljesen az ujjaid végérnek, és tényleg, amit mondtam is az előbb, hogy a varrást nem érzed benne, nagyon komfortos. És akkor a két terméknek, amiről még nem beszéltem, az áráról. Miért is döntöttem így? Amit tudnotok kell, a légzsák és az elektronika az 380 euró. A kesztyű 299 euró. És amit említettem is a videóba, a patron, a cserepatron 100 euró bele. Innentől fogva mindenki eldönti, hogy most ez a maga biztonsága ér ennyit, nem ér ennyit. Én úgy gondoltam, hogy számomra ez teljesen megfelelő. És hogy hol tudjátok ezeket a termékeket elérni? A Facebookon, ha rákerestök Vojáki Nagy Zsoltra, ő az importőre és forgalmazója Magyarországon, ha fölbeszítök Messengeren a kapcsolatot vele,
én biztos vagyok benne, hogy teljes mértékben áll a rendelkezésetekre. Egyébként a Facebookon úgy van a neve, hogy Zsolt Vojáki Nagy. Remélem nem mutattalak el ebben a videóval bennőtöket. Ha még nem tetted meg, kérlek iratkozz fel a csatornámra, ha tetszett, amit láttál. Lájkolhatod is. Köszönöm szépen, a következő epizódban találkozunk. Sziasztok!